Te ismered azt az érzést, amikor járod a saját utadat, és egyszer csak hirtelen felbukkan előtted a szerelem? Segítek megismerni, gyere velem Várra, Fejér megyébe, a Szőlőhegyre, ahol valósággal sistereg, szikrázik a levegő, de tényleg. Na jó, nem feltétlenül a szerelemtől, hanem azért, mert a környék nem csak precízen gondozott szőlősorokkal van teli, hanem nagy feszültségű vezetékekkel és egy adótoronnyal is. Persze, hogy vibrál a levegő. Ha csendben figyelsz, biztosan meghallod a sistergő impulzusokat, helyben vagy. Ezt a különös és monumentális alkotást, a Szeretet szobrot, avagy angol címén a Love szobrot sokszor nem is szoborként, hanem projektként emlegetik. Talán nem túlzás kijelenteni, hogy ez az elmúlt évtizedek egyik legismertebb magyar vonatkozású modern alkotása, amely kezdetben nem is Magyarországon, hanem az Egyesült Államokban, a 2015-ben rendezett kaliforniai Burning Man fesztiválon futott be világra szóló karriert. Az alkotást Alexander Milov, ukrán művész tervezte, de a kivitelezés jelentős része és a projekt a Fejér vármegyei Válhoz kötődik. Úgy tudni, hogy a projektet egy magyar mecénás és üzletember támogatta, így került a fesztivál után a szobor a vári haraszti szőlészet területére, ahol napjainkban is látogatható. A szobor két hatalmas, egymásnak dacosan hátat fordító szomorú, mint egy ketrecbe zárt felnőtt alakot, egy férfit és egy nőt ábrázol, akiknek belsejében két gyermekalak nyújtja egymás felé, vágyakozva a kezét. A külső rideg vasból készült alakok nyilvánvalóan egy konfliktus vagy nehézség utáni elidegenedést sugallnak. A merev fémváz a konok dühöt, a sértődöttséget és a pusztító egót jelképezi, ami sok embert valósággal gúzsba köt. Na de velük ellentétben a belső gyermekalakokat eleve lágyabb anyagból formázták. Két áttetsző polikarbonát figuráról van szó, akik képletesen és a valóságban is, a sötétedés után is a felnőttek belsejében ragyognak. Kontrasztként természetesen ők a tiszta lelket, az őszinteséget és a feltétel nélküli szeretetet szimbolizálják. A 10 méter magas és 16 méter hosszú alkotás uralja a természeti környezetet, de nem kell azt gondolni, hogy idegen neki a szőlőhegyi közeg, éppen ellenkezőleg valósággal letaglózza a nézelődőt. A lényeg, a váli Love szobor bárki számára könnyen értelmezhető és hatásos köztéri műalkotás, aminek eszmei értéke felbecsülhetetlen, hiszen az idők során globális ikon lett. A róla készült fényképek bejárták a világsajtót, a közösségi médiát, és a modern művészet egyik legmeghatározóbb vizuális metaforájává vált. Ahogy már említettem, a Szerelem szobor Fejér vármegyében, a Vál-Gyúró-Tabajt háromszögben van a haraszti szőlészet területén, vagyis magánterületen, de a tulajdonosnak köszönhetően bármikor a nap 24 órájában látogatható a nagy közönség számára. Belépődíjat nem kell fizetni, és a vizuális élmény fokozása érdekében érdemes alkonyattájt érkezni. Egyrészt, mert olyankor a nyugat felől lemenő napsugarai különleges módon szűrődnek át a vashálón, másrészt azért, mert sötétedéskor bekapcsol a gyermekalakok káprázatos világítása, fehér fényük a tisztaság és az ártatlanság szimbóluma, amely képes két embert szerelemre lobbantani és esélyt adni arra, hogy egymás sötét óráiban is egymás mellett legyenek, hiszen így könnyebb megbirkózni az élet kihívásaival. No persze a hely szemmel láthatóan a szerelmesek zarándokhelye, meg annyi örök hűség lakat tanúskodik erről, de bárkire mély hatást gyakorol ez az egész, mert egyfajta jól értelmezhető vizuális tükörként működik. Éljen valaki kapcsolatban, vagy járja a szakítás rögös útját, netán lépjen éppen a szerelmi csalódás utáni gyógyulás útjára, más és más üzenetet közvetít, de van ezeknek az üzeneteknek egy univerzális tartalma, ne hagyd, hogy a vélt vagy valós sérüléseid kemény páncéllá váljanak a lelkeden. A felnőtt lét nehezebb, mint a gyermeki, de a szeretet képessége akkor a legvalódibb, amikor levetközzük a védekezést, és hagyjuk, hogy a belső fényünk világítson a sötétben.